Sziasztok! Ebbe a videóba két régi érdekes készüléket fogok nektek bemutatni. Ennél a kütyünél most nem a formátum az érdekes, hanem a megoldás. Ez egy Sharp kétkazettás boombox, amit úgy oldottak meg, hogy ne legyen nagyobb, mint az egykazettás társai. Így aztán a két magnókazetta egymás mögé került. Ezt a megoldást gyakran használta a Sharp más-más dizájnnal. Az egyes csak lejátszani tud, még az előre-hátra keresés sem lehetséges. A kettes a felvevő és teljes értékű rész. Megfigyelhető, hogy egy törlőfej van és két lejátszófej. Az egyes kazetta van kívül, a kettes belül. Van a magnóhoz egy funkciókapcsoló, folyamatos lejátszás, egyes majd kettes kazetta, ami itt furcsa, hogy nem oda-vissza játszó egyik rész sem, vagyis ezzel csak egy-egy oldalt lehet meghallgatni. A következő állás a Deck A, ezt a részt fogják irányítani a gombok, hiszen csak egy gombsor van. A B állásban értelemszerűen a B részt, az utolsó állás pedig a kazetta másolás A-ról B-re. Gyors másolás is lehetséges, ez a kapcsoló a Chrome vagy normál kazetta közötti választáshoz is. A boomboxon van egy kis equalizer, RCA bemenet és rádió is. A másik érdekes kütyű egy camping set, a Hitachi K50D. A 70-es, 80-as években népszerű volt a kempingezés és hozzá a hordozható médiaset. Abban az időben ez egy rádiót, kazettás magnót és egy kis katodsugárcsöves tévét jelentett. Mindezt egy dobozba préselve, antennával ellátva. Persze rengeteg gyártónak voltak ilyen készülékei, ez csak egy a sok közül. A tetején van egy hangszóró, mikrofon és a magnó, valamint az elemek helye, mert persze elemről is üzemel. Az elején a 12,5 cm-es átmérőjű fekete-fehér tévé, a rádió és a kezelőgombok találhatóak. A rádióállomás kereső kijelzőfénye is állítható. A funkció kapcsoló állásai tévé vagy rádió, kikapcsolás és magnó. A rádióhoz hosszú, rövid, ultrarövid hullámválasztó vagy tévé állás, ide kell kapcsolni ahhoz, hogy a tévé rész üzemeljen. Hangszínszabályzó, hangerőszabályzó és a rádió keresője. Az egyik oldalon van külső antenna bemenet és kapcsoló hozzá, hogy a külső antennát vagy a sajátját akarjuk-e használni, valamint mikrofonbemenet, távirányító bemenet, hangki- és bemenet, még a régi DIN-csatlakozóval és fejhallgató kimenet. A másik oldalon a tévéhez képbeállítások, vertikális és horizontális elhúzás, valamint kontraszt és fényerőszabályzás. A tévé részhez külön kijelzés és kereső van, valamint VHF-UHF kapcsoló, hogy milyen frekvencián keressük az adást, de ez nem programozható. A külső antennáról sikerült behozni egy-két adást jobb-rosszabb minőségben. Feltehetően limitált a tartománya. Hangot sajnos nem sikerült kiadatni vele, lehet, hogy digitális volt a kábelen a hang. Kipróbáltam VHS-sel is, a hang alig volt hallható, vagy egy kicsit arrébb jött be, de így sem teljesen jól. Elképzelhető, hogy ez a készülék 1 MHz-el odébb keresi a hangot. Szóval ilyen volt egy camping média set hordozható kivitelben. Ha tetszett a videó, iratkozzatok fel, köszönöm, hogy megnéztétek, találkozunk legközelebb, sziasztok!